Sziasztok, Anzsi vagyok! Ismét egy sütés nélküli receptet hoztam, ami olyan hozzávalókból áll, ami biztos, hogy megtalálható nálatok is. Ez pedig a stracciatellás barackos alagút. Tartsatok velem, és mutatom is a hozzávalókat. Ez a stracciatellás barackos alagúthoz szükségünk lesz. 2x85 g cukor, egyik megy a tejfölhöz, másik a barackhoz. 430 g barack, ez lehet friss barack, vagy lehet befőtt is. 10 deka reszelt csoki, én most étcsokit reszeltem le, de reszelhettek le tejcsokit is. 350 g tejföl, a tejfölhöz kelleni fog 5 darab zselatinlap, a barackhoz pedig 7 darab zselatinlap. Az aljára pedig babapiskótát fogunk tenni. Kezdjünk is hozzá. Az első dolog az, hogy külön-külön beáztatjuk a barackhoz is a zselatinlapot, és a tejfölhöz is hideg vízbe. Ezt érdemes két különböző tálba tenni, hogy megigyezzük, hogy melyik melyikhez való. És akkor egyesével szépen beletesszük a vízbe. A következő lépés az az, hogy a cukrot hozzáadjuk a barackhoz, és összeturmixoljuk. Ha a barack megvan, akkor a tejfölt belöntjük egy nagy tálba, és kikavarjuk a cukorra. A tejfölt egyébként helyettesíthetitek joghurttal is. Ha összeturmixoltuk a barackot, és megvan a tejföl is, kóstoljuk meg, hogy elég édes-e nekünk mind a kettő. Mert ilyenkor még adhatunk hozzá cukrot, hogyha szükségünk van rá. Én is megkóstoltam, szerintem nagyon finom. Úgyhogy ha ezzel meg vagyok, akkor a csoki reszeléket belekeverjük a tejfölbe. Mivel ez étcsoki, túl sok édességet nem fog hozzáadni a tejfölhöz. Most már csak meg kell várni, hogy a zselatin megázzon, aztán pedig fel kell melegíteni. Addig én már kibéleltem az őszgerinc formámat egy kis forpakkal, mivel ebbe fogom belönteni. Egyébként ez egy 800 ml-es őszgerinc, én ezt előtte lemértem, hogy mennyi folyadék fér bele, és ehhez képest választottam ki a hozzávalók arányát. Ha megázott a zselatinlap, átrakom egy olyan tálba, ami hőálló, forraltam vizet, ebbe belerakom a tálat, és addig kavargatom, amíg el nem olvad a zselatin benne. Vagy hagyhatjuk így állni is, de a lényeg az, hogy olvadjon el a zselatin. Ha a zselatin elolvadt, akkor hozzá keverjük a tejfölös részhez, és felolvasztjuk a következő adag zselatint is. Ennek a tejfölös résznek, ha elkevertük a zselatint, akkor a felét belöntöm az őszgerincbe, és ezt beteszem a hűtőbe. Amíg a csokis rész hűl, addig felolvasztjuk a barackhoz tartozó zselatint is. Ha felolvadt teljesen a barackhoz tartozó zselatin, akkor keverjük el benne. Ha elkevertük, vegyük ki a megdermett tejfölös csokis réteget és öntsük rá a barackosat. Ezt is tegyük be dermedni. Elég egyébként, ha a teteje annyira megdermed, hogy rá tudjuk önteni a következő réteget. Megvan a barackos réteg, akkor jöhet az utolsó tejfölös réteg. Lehet, hogy már inkább habzsákból nyomom rá, mert elkezdett megkötni. Rányomtam a maradék tejfölös részt habzsákkal. Mindegy, milyen fejet használunk. Most pedig egy kis forralt vízbe belemártom a kanalat, és a hátuljával szépen elsimítom, hogy mindenhova jusson. Hogyha ez is megvolt, akkor ráhelyezzük a babapiskótákat, kicsit belenyomkodjuk, és berakjuk a hűtőbe dermedni körülbelül egy ilyen 3-4 órát, de lehet egy éjszaka is. Elkészült a stracciatellás barackos alagút, ilyen lett a végeredmény. Babapiskóta helyett egyébként rakhattok rá kekszet is, mint ahogy a gyümölcszselés alagútban is tettem. És ha ettől fehérebb
tésztát szeretnétek, akkor rakjatok belefele ennyi csokit, és akkor fehérebb tésztát fogtok kapni. Az íze nagyon finom, hogyha esetleg más gyümölccsel szeretnétek elkészíteni, akkor a csokihoz nagyon jól megy a málna és az eper is, a meggy is, mindenféle ilyen savanykás gyümölccsel megcsinálhatjátok, mert nagyon finom lesz vele. Remélem tetszett a videóm, ha igen, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, és osszátok meg másokkal is ezt a remek receptet. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!